A napokban találkoztam egy régen látott barátommal. Egy jó sör és koktél kíséretében egész délután beszélgettünk. Nagyon érdekes történeteket mesélt, az egyik különösen felkeltette az érdeklődésemet. Az interneten olvasta, és még könyv is született a történetből. Röviden a következőket mesélte. 1956. októberében a keszthölciek értesültek a pesti eseményekről, és úgy döntöttek, hogy ők sem maradnak ki a történelem menetéből. Kikiáltják a Keszthölci Köztársaságot, és kérik felvételüket az ENSZ-be. A helyi kocsmába kormányt választottak, és a nyomatékot adjanak szándékuknak, létrehozták a hadseregüket, amely egy tankból állt. A tankot állítólag borért cserélték. Amilyen különös, annyira hihetetlen számomra. Egész éjjel nem tudtam aludni, csak forgolódtam az ágyamban. Elképzeltem a lelkes embereket, a köztársaság kikiáltását, a tankot. Kavarogtak a gondolataim. Végül úgy döntöttem, kerülömbe kerül, utána járok. Másnap korán reggel felhívtam egy barátomat, és elindultunk Keszthölcre. Keszthölc a Pilisi-hegy északnyugati részén található. Budapestről, Dorog és Esztergom felé a 10-es úton lehet megközelíteni. Mivel úgynevezett zsákfalu, ezért egyetlen bekötőúton érhetjük el. A Fekete-hegy és a Kétágú-hegy völgyében található. A körülbelül 2500 főt számláló kis falu lakói egy része, szlovák származású, magát Tóthnak vallja. Meglepően barátságosak és közvetlenek az ideérkezőkkel. Mivel semmilyen előzetes kutatómunkát nem végeztem, és nem léptem kapcsolatba senkivel, ezért az első utam a helyi kocsmába vezetett, ahol kérdezősködni kezdtem, és Kálmán Istvántól hamar útbaigazítást kaptam. Ki akarták kiáltani itt a köztársaságot, ugye, hogy mi elválasztolunk mindenkitől, és itt a szovjetek itt hagyták a harckocsit, a felső focipályánál, most van a focipálya, elfogyott a üzemanyag, és akkor ott sokáig a gyerekeknek volt a játszótér. Azoknak, akik olyan korosztályban voltak, mint én. Hogy hívják a izét, itt a Bertus bácsi. Bertus bácsi. Az a falu legidősebb embere, és az sok mindent tud. Elindultunk hát Mincért Bernáthoz, Bertus bácsihoz, de előtte beugrottunk Valavics Lászlóhoz, aki saját pincéjébe alakított ki egy kis helytörténeti múzeumot, őt is a köztársaságról kérdeztem. Magyar hadsereg volt itt ugye Esztergom táborban, és ugye ezek mikor gyakorlatoztak ide egész a falu széléig. Kijöttek, és ugye hát mikor kitört a forradalom, itt maradt egy olyan harckocsi, amiben nem volt üzemanyag. Igen. És ugye a helyi legények, akik értettek hozzá, hanem rég leszereltek, ugye hoztak a TS-ből vele üzemanyagot a traktorokból, és elindítottak. És csak egy hobbi szintű manőver volt, ezzel nem volt semmilyen visszaérés, mert abban a harckocsiban, hát lényegében én is gyerekként voltam benne, de semmilyen fajta lőszer, semmilyen fajta periszkóp, meg amíg műszerek voltak, mind ki volt van szedve. Úgyhogy az egy hatástalan harckocsi, motorikusan ment, és ennyit tudtak vele csinálni. Ugye hát faluban meghaltak itt vele egy helyen, utána ott is elfogyott a üzemanyag, mert ugye elég jó édvágyú harckocsi, annak sok üzemanyag kell. És utána 2 nap múlva elvitték, és ott a futballpálya mögötti réten elsüllyedt a mocsarba. És következő év tavaszán a magyar hadsereg elvitte. Ennyi volt a harckocsiról. És maga ez a köztársaság kikiáltása, ez mennyire? Az csak hát volt itt olyan szervezkedés, voltak itt olyanok, akik ugye Pestköz közel voltunk. Ugye, és akkor voltak itt egy-két lelkes ember, de hát azt, hogy kiek kiáltották a köztársaságot, vagy nem, hát én arról mondom, gyerek volt, 9 éves, nem sokat. Már nagyon vártam a találkozást és beszélgetést Mincért Bernáttal, Bertus bácsival, a kevés hiteles szemtanúk egyikével. Lássuk, ő mit mond a köztársaságról. Nem is legenda, az egy pletyka, duma volt, kitaláció. Értem. Nem tudtak, hogy bosszút álljanak, mert forradalom alatt hát több diák volt, mint felnőtt. A tank az úgy került ide, hogy Esztergomi táborból
magyar katonák jöttek vele idáig, a szoborig, a Hősök teréig. Ott kiugráltak belőle, ott hagyták a tankot, csakli-pakli, mindennel. Ruhát váltottak és maroltiak voltak. Erdőn keresztül átmentek Maroltra. De ezt a tanknak az lett a sorsa, hogy az ott lakók féltek, hogy hát valami változás jön, ott előttük áll a tank, Igen. hát bosszút állnak rajtuk. Úgyhogy kivitették a sportpályára. Annak akkor még nem sportpálya volt, rét volt ottan. Ilyen mocsára. Egy kesztyűt kiszolgált srác vitte ki, Navratil Sanyi. Rá is fordította a löveget neki a Pirisi hegynek, és egyet lőtt is. Tehát akkor egy lövés el... Minden, csakli-pakli, minden, lőszer, minden felszerelé, gépuska, minden rajta volt. Hát aztán ugye elleményes emberek éjszaka leplő alatt szépen leszerelték mindent, hogy üres maradt csak a páncél. A forradalom, ugye én Bányában voltam, éjszakás. Megjelentek a diákok népes kocsival, mert népes kocsi ment be a Bányába a Alagúton keresztül. Leállni a munkával, forradalom van. Mi az forradalom? Hát ez egy valami új dolog. Hát abba hagyni a munkát, hát nem lehet, emberek. Hát nekem éppen töltve volt a bányaszelvény, ugye? Mondom, azt nem szabad ott hagyni. Akármi van, még ha akármi kijön, akkor se adjuk ott. Előttünk. Addig megvártak, na azt mondja, most már tovább nincs, menjünk ki. Lementem a pincébe, hát nekem ott volt a törköly, már ki volt préselve, csak be kellett taposni pálinkának, ugye, hordóba. Ez a törköly hát már gőzölgött, ugye, tele volt még szesszel, és ahogy én tapostam, stb. Beszívtam magamba, a gáz, hát tulajdonképpen gőzgáz. Igen. És hát bizony én, nekem behomályosodott az agyam. De még egy 1,5 literes vagy 2 literes üveget megtöltöttem borral, indultam hazafele. De ez már csak olyan 9-10 volt. Kijövök az útra, azt mondják, a tanácsház előtt összegyűlt a nép, felolvastak a 15 pontot, vagy 16 pontot. Hát persze már mólés voltam, hát megyek ide én is. Kezembe került a szovjet címeres zászló, magyar zászló. Nehéz fejjel, ugye, hát mondom, ez már így nem lehet, kitéptem címert. De az talán nem is lett volna nagy baj, de végigvittem a falun. Teli torokkal ugye a diákok adták a szlogent, oroszok haza, érjen a haza, oroszok haza. Hát én meg mindenhogy hülye, berúgott ember, ugye végigordítottam a falun. Hát sok helyen megálltak, ugye fegyvert keresni. De én nem emlékszem, hogy valahova be is mentem volna, pedig a vádirat nagyon-nagyon sok helyen írja, hogy mit csináltam, hogy voltam, mit követeltem. Én, hát jó, mindegy. Én szerintem a keresztapám, mert állítólag ott is voltam, pedig kétlem. Nem tudom, határozottan, mert valóban mórés voltam, de kétlem. Amikor már végig jártunk a falut, fegyvert sehol nem találtak. A Váci Józsinál egy forgópisztolyt
találtak a belső zsebbe neki, és azt elvitték tőle. Úgy estefele, hát egész nap nem ettem, ugye, de azt a 2 literes vagy 1,5 literes bort megszapogattam. Sőt, még állítólag zászlót is meglotyoltam, hogy éljen. Azt gyülekezett a Szobornál a nép, hogy Esztergom táborba fegyvert kérni a katonáktól, a raktájából. Hát előkerült egy busz, mindjárt megtelt a busz. Senki sem volt józan, mindból is volt. Nem olyan, mit tudom én, nagyon berúgva, de józan egy sem volt, talán a sofőr. Esztergom táborba leszálltunk. Azok mindjárt letartóztattak az egész társaságot. Egy őrmester volt ottan, az ismert, azt mondja, Bernát, fordulj és gyorsan tűnj el innen. A többieket meg fogdába baszták. Hát én gyalog jöttem haza, pedig az jó 4 kilométer. És ugye már sötétbe. Másnap én sehova nem mentem többet. Mikor kioltalottam, nem mondom, Berti, most mi lesz tovább? A vádirat meg végig azt írja, hogy én őrséget jártam a kommunistákat, és meg akartam őket ölni. Éjszakákon keresztül. Pedig ez nem úgy volt. És aztán, hogy mondja, hogy vádirat volt, mi lett a retorziója ennek, hogy... Hát az, hogy bekerültem börtönbe, 57. július 26-a, Anna napon. Feleségem Anna. Hol? Én aznap délelőtt voltam a bányában. Hazajövök, ebbe a konyhába, mindenki sír. Nem tudtam elképzelni. A rendőr, az meg itt ült ahogy beléptem, Magyar Köztársaság nevében letartóztatom. Vagy a Népi Köztársaság, mit tudom én. Oda letettem a karbitlámpát, mondom, hát legalább megcsókolom az asszonyt. Vagy hát nem ettem, legalább mindjárt rám húzott a gumibottal. Nekem közé. Na gondoltam magamban, ez ma nem vicc. Jó, nem szóltam semmit többet, fordultam, mentem. Esztergomba bevittek. Az ügyész kihallgatott, hogy hát miért nem jelentkeztem? Mondom, én se felszólítást nem kaptam, se idézést nem kaptam, hova jelentkeztem volna? Igen. Na mindegy, megtörtént a letartóztatás. Hát én azt hittem, hogy egy pár napra, ugye? Mennyi lett a... Mennyi lett? 1 éve. Megkezdődött a tárgyalás. Olvasták minden. Ugye, a Kara Imre írta a vádat, és szétosztotta a kommunisták között. És azoknak alá kellett írni, nem ők mondták tolba, a Kara Imre csinálta, ők csak aláírták, mintha ők mondták volna ezt. Bertus bácsi annyira kedves volt, hogy megszervezett egy beszélgetést Fekete Mihály bácsival, aki szintén részt vett az 56-os eseményekben. Amikor körülvették a falut, az én komám, az a parancsnok a barátja volt, ő leszerelt és egy sofőr lett belőle, egy buszsofőr lett belőle, és azt mondja neki, hogy mondja a parancsnoknak, hát meddig maradtok itt Kesztölten? Azt mondja, még a feketét el nem kapjuk. Ő nem tudta, hogy az éppen a komám. Hát miért akarjátok a feketét? Azt mondja, azért, mert ő hozta a fegyvereket, ő osztotta széjjel itt a forradalmároknak,
ő csinálta a forradalmat, ő neki kell, hogy elkapjuk, ő tudja, kinek adott fegyvert. Hát én nem is ismertem ezeket a fiúkat jóformán, mert akkor én már 4 éve nyaraltam Mária Nostrán, és mikor a Nagy Imrék hazaengedtek, és azt mondja az asszony nekem, nagygyűlés volt munkásotthon, ne menjél oda. Mondom, elmegyek, de meghallgatom, el is bújtam. Te meg láttál. Ő meg látott is engem, hogy én elbújtam az egyik sarokba, csak hallgatóztam. És valaki meg látott. És akkor kezdődött. Éljön a fekete, ő legyen a parancsnok, ő legyen a fegyvercsoport parancsnoka. És így szépen belekeveredtem. Akkor kezdtük összeszedni az élelmet, a forradalmároknak vittük Pestre, és a Stefanet elmentem én a kocsival, hogy leadjuk az élelmet. Mondom, mikor leadtuk, a Stefanetnek mondom, ő volt a sofőr, most menjünk az országházba. Még föl volt háborodva, hogy hát mit akarunk mi az országházba? Hát mondom, nem akarok miniszterelnök lenni, csak oda akarok menni. Nem mondtam neki, miért megyek oda. Mikor oda mentem, a forradalmi tanácssal kezdtem beszélni, mondom, hogy élelmet osztunk a kórházakba, és most, mondom, tudnánk segíteni a forradalomnak, mert itt vannak szomszédban az oroszok, de nem bottal. Adjatok nekünk is valami fegyvert. Odaállítottak hozzánk 2 katonát, elmentünk a közeg laktanyába, megrakták a kocsit fegyverrel, és én jöttem haza velük, és kezdtem osztani. És mi a valóság, és mi az igazság ez a Keszthölci köztársaságról, meg magáról a tankról is, amit... Az egy gúny, minket kigúnyoltak, mert mi mindent azt vettünk, amit a nagyvárosok, a nagy forradalmi tanácsok, meg vezetők csináltak. Mi ugyanazt parancs nélkül, telefonálás nélkül csináltuk az egészet. Mi tudtuk azt, mit kell csinálni a forradalom alatt. Értem. Ugye. Tehát azért, és ők kigúnyoltak, mert nem tudták a békát lenyelni, hogy a kis faluba a forradalom úgy lett szervezve, egy puskalövés nélkül le lettek fegyverezve, és sarokba lettek szorítva. És igen. A tankról mit tetszik tudni? Tessék? A tankról. A tank, hogy az valóban volt itt a tank? Valóban volt egy tank, de én majd beszélek a tankról már. Ez a tank, az semmi köze nem volt a forradalomhoz. Itt hagyták a falu végén a menekülő magyar katonák, akik táborból menekültek el Pest felé, és itt kevés volt már a benzinük, meg ott hagyták, és akkor a keszthölci fiúk, a forradalmárok elmenték, elvezették a faluba, és még rólam is írt az újság, és ez a cikk, az élt 50 napot, meg a másikat kiküldték Angliában. Igen, nekem. azt mondta a... Igen, és megvan. És a könyvet, amit írtunk Angliába, abba én tettem bele, amit elvittem a római pápához, és a Bertusnak akkor azt telefonáltam, hogy ez a könyv olyanokat beszél most már erről a kis faluról, hogy a római könyvtárba is belekerül a mi történelmünk, a mi tetteink a forradalmat alatt, és erre büszke voltam. Amikor leverték, a budapesti srácok szélszakadtak részlegekre, és elmentek a világ különböző részén Pestről nyugat felé. Az egyik részük az itt jött át a Pilisi hegygerincen Kalastrom pusztára. A mi nemzetőreink, azok meg elkapták őket, megfogták, hogy itt vagytok. Hát azt mondja, forradalmárok. Hát azt mondja, segítsetek, éhesek vagyunk. 11 óra tájban volt, még akkor én ott voltam az irodában, hogy hát itt vannak a pesti srácok, és éhesek, szomjasak, fáradtak, piszkosak, szeretnének mosakodni, enni, nem maradnak itt 1-2 napot, és mennek tovább nyugatra. Hát, mondom, most nem csinálunk semmit, de korán reggel első lesz, hogy szerezzünk nektek élelmet. Én elmentem, éppen a TS-nél volt egy gyűlés, és nálam géppisztoly volt, hogy a kérelemnek nagyobb hatása legyen.
és mondom neki, a Sanyi nevezetű ismerősöm volt a TSZ elnök, mondom, Sanyi, itt vannak a pesti srácok, a éhesek, mondjam, adjatok élelmet, nekünk nincsen, de nektek rengeteg van, elvettétek tőlünk, mondom, adjatok. Azt mondja nekem a Sanyi, Miska, hát persze, hogy adom, hisz ők is a mi testvéreink. Ezt mondta a tanácselnök. És életével fizetett utána érte. 2 nap múlva, mikor jól laktak, megmosakodtak, pihentek, ettek, én éppen ott voltam az irodában, a tanácsházzal szembe, és akkor azt mondja, ott megálltak, a parancsnokuk bejött oda hozzám, és azt mondja nekem, hogy ide figyeljetek, minket kivertek ma, gyertek ti is velünk, nem maradjatok itt, a forradalom elbukott, és nem maradjatok itten. Én a hülye fejemmel valahogy bíztam az ENSZ-be, vagy az Egyesült Nemzetek Szövetségébe, hogy az nem igaz, hogy a magyarországi forradalmat így le lehet tiporni, és a nyugat szemet húny azon, hogy nem fog minket segíteni. Én hittem ebbe, és rosszul hittem. Azt mondja nekem a parancsnok, hogy ide figyelj, szolgáltás. Nekem semmim nincs, meg szeretném köszönni, megyünk el nyugatra. Mit adjak neked? Azt mondja, se pénzem nincsen, semmi, se aranyom nincsen. Azt mondja, van nekem egy pisztolyom. Kivette a pisztolyt, rátette így az asztalra, és azt mondja, hogy odadom neked ezt a pisztolyt, mert nekem erre már nem lesz szükségem. Egy kis szünet után odahajult hozzám, és azt mondja nekem, de neked se lesz ma, gyere velünk, ne maradj itt, mert föl fognak akasztani. Amikor körülvették a falut, akkor én sehol nem mentem, mondtam a feleségemnek, hogy úton nem szabad menni. Miért? Azért, mert minden út le van zárva, és éjjel ropogtassák a géppisztolyokat, meg a géppuskákat azért, hogy félelembe tartsák a falu népét, hogy senki ne szökjön. Én mondtam neki, hogy a géppuskák között fogunk elmenni, ahol szól a géppuska, arra nem megyünk, hanem a között elmegyünk, mondom, egy barátomhoz táborba, és úgyis volt a Horváth Sanyihoz mentünk, együtt dolgoztunk lepárolóba, és ő esztergályos volt, és akkor mondom, Sanyi, hát sajnos menekülnöm kell, engedd meg, hogy reggelig itt aludjunk, és reggel meg elindulunk. Azt mondja nekem a Sanyi, Miska, hát ne legyél ilyen, hát az oroszok már mennek haza, nem hallod a dübörgésüket? Mondom, Sanyi, ezek nem mennek, ezek jönnek. Ezek Szlovákiából, Komáromnál jönnek át a hídon, és mennek Pest felé, mondom, ezek özönlenek be Magyarországra. Elindulunk gyalog a sinek mellett, elmegyünk Tokodra. Ott már nem volt forradalom, vagy nem olyan, mint Keszthölgyön. Mondom az asszonynak, ott elbújtunk, hogy senki ne ismerjen rám, és mondom, ha eljön a vonat, nem megyünk, hanem amikor elkezd döcögni, indul, akkor gyorsan felugrunk, hogy ne legyen idő igazoltatásra. Felugortunk a vonatra, elmegyünk Győrbe azt mondják nekünk, hogy ez a vonat tovább nem megy, mert az ottani állványosomű katonaság érezte, hogy ezen a vonaton menekülők vannak. A vonat nem megy tovább. Hát, ha nem megy tovább, akkor mit csinálunk? Azt mondja nekem az asszony, hogy innen tovább már nem mész. Körülvették az állomást, és mindenkit igazoltattak. Különösen azok, akiknél bőrgerecsizma, meleg kabát volt, kesztyű, rajtam egy piszkos munkás ruhába, amiben bujkáltam már több napot, itt-ott ezeknél. Ott ültem egy padon,
a lábam keresztbe volt, a feleségem imádkozott, és itt ideges volt. Én mondtam, ne idegeskedj mostan, mert azt mondja nekem, hogy véged van. Mondom, nem mutasd, hogy ideges vagy, bár én is ideges voltam, csak tartottam magam. Csodára, talán az isteni csoda, hogy mi történt, én nem tudom. Mindenkit igazoltattak, és a szerencsétlen piszkos munkás ruhába ülő menekült nemzetőr parancsnokot nem igazoltattak. Na most, amikor elindultunk, körülbelül egy másfél óra múlva azt mondják, megy a vonat Sopron felé, ahova én akartam menni, mert katona voltam ottan, ismertem a környéket, még a háború után. Mikor odaérünk Csornára, azt mondják nekem az emberek, hogy ne menjetek Sopronba. Miért? Azt mondja, ott mindenkit igazoltatnak, csak azt szállhat le, aki Sopronban lakik, vagy a környező faluból igazolni tudja, hogy ő ott lakik. A többit mind visszaküldik. Hát akkor mit csinálunk? Azt mondja, maradjatok itt, amikor lesötétedik, majd mi segítünk. És úgy is volt. Mikor besötétedett, akkor azt mondták, hogy bújjunk el a házak között, voltunk legalább 20-25-en, és akkor azt mondják, hogy elindulunk. Elindultunk, és én azt mondom a feleségemnek, ne menjünk a transporttal, hanem maradjunk vissza egy kicsit, hogy elkapják őket, még mindig el tudjunk futni. Mert ezeket visszaküldik, de nem, engem megnyújtanak, mondok, föl fognak akasztani. Hát úgy is volt. Elindultunk, mentünk, úgy 11-12 felé odaértünk a Hansági csatornához. Akkor jöttek a katonák, azt mondták nekünk, ezek az emberek, akik segítettek minket, a csornaiak, hogy bújjunk le egy kicsikét, mikor elmennek a katonák, akkor megyünk tovább. Úgy is volt. Ott ki voltak húzva drótokon mindenféle ilyen dobozok, hogy zörögjenek, ha valaki neki megy. És akkor, mikor elmentek a katonák, akkor elindultunk, és hát nem volt talán fél óra sem, már odaértünk a Hansági csatornához, és akkor engem a feleségem tuszkolt, hogy menjél már. Mondom neki, hogy ide figyelj. Először mennek az asszonyok gyerekekkel, a férfiak utána, és én mondom, csak akkor engem élve már nem fognak el, ha kell. Én átúszom, bármilyen hideg volt, átmegyek a másik partra, belém lőnek, de élve engem nem fognak el, mert engem megkínoztak volna. Hazafele azon gondolkoztam, hogy a köztársaság csak legenda. Hogy csalódott vagyok? Egyáltalán nem. Mert a beszélgetéseim során a két nagyon kedves ember, Mincét Bernárt és Fekete Mihály bácsi feltárt előttem a múlt egy apró részletét, ahogy ők látták. Kettős érzelmek kavarogtak bennem, mert a legendák már csak természetüknél fogva is ilyenek, hogy minél többet beszélünk róla, annál jobban beleivódnak a köztudatba. És most még film is készült a Keszthölczi legendáról. Hogy megőrizzem a film hitelességét, kutakodni kezdtem, és eljutottam az Országos Széchenyi Könyvtár folyóirattárához, ahol a mai napig őriznek a Dunamente című járási hetilap 1957. március 30 és április 7-i számából egy-egy példányt. Voltak olyan kedvesek, és készítettek egy másolatot az ide vonatkozó cikkekről. Az írás címe Élt 50 napot, karcolatok a Keszthölczi Köztársaság történetéből. Itt részletesen olvashatunk az 56-os keszthölczi eseményekről, aminek a valósághoz nem sok köze van. Hogy mi célja volt a cikknek, és hogy ki az a titokzatos AC aláírású újságíró, azt már nem nyomoztam ki. Minden esetre ahhoz elég volt a cikk, hogy legenda szülessen a cikk nyomán.